tudom, hogyan érkeztünk. Gondolom, nem tudom. Nem túlzás, nem gyalog. Miért remeg a kezed? Fél talán valamitől. Húzzanak haza jó maguk propagandisták. Én nem gondolok semmit. Nem tudom. Nem tudom, hogyan jöttem ide. Én csak a meccsre jöttem. Gondolom, nem gyalog. Én nem gondolok semmi. Miért remeg a kezem? Fél talán valamitől. Húzzanak haza jó maguk propagandisták. Én nem gondolok semmit. Azt tudom, én nem tudom. Azt tudom, én nem tudom. Izmjecsre érkeztünk, nem túlzás szerintem. Mi bántja az embereknek a szemét, hogy hogyan húzzanak haza jó. Miért remeg a kezed? Maguk propagandisták. Fél talán valamitől, úgyhogy húzzanak haza